Szervusztok! Engem Pap Zoltánnak hívnak, és nagyon szépen köszönöm az Ipari Fórumnak ezt a meghívást és ezt a lehetőséget. Abból, amiket most elmondok, szinte mindent Juhász Attilától és az Ipari Fórum tagjaitól tanultam, és én nem tanácsadóként szeretném elmondani ezt a néhány gondolatot, sokkal inkább a megvalósító oldalról, tehát remélem, hogy adni tudok nektek is, akik ezt a videót nézitek. Hiszen éppen ez a cél, hogy ahogy Surányi Feri is elmondta, gyakorlati, és Gyurk András is elmondta, gyakorlati megoldásokat adjunk a kezetekbe. Amikor én ide kerültem ehhez a céghez, amit most képviselek, tudtam, hogy a termék nagyon jó, kiváló, így nincs szükség most pluszban termékfejlesztésre, hogy ezt Feri sugallta. Viszont úgy voltam vele, hogy hiába tudom én, vagy tudjuk mi azt, hogy a termékünk rendkívül jó, kiváló, működőképes. A piacon ezzel önmagában, hogy rendkívül jó termékünk van, nem igazán boldogulunk, mert nagyon sok, nagyon jól marketingel termék van a piacon, aki azt mondja magáról, hogy ő kiváló. Sőt, tovább megyek, Juhász Attila azt mondta rá, hogy Zolikám, köszönöm szépen, én meg vagyok enélkül a termék nélkül is. Tehát ő volt az első, aki nagyon keményen szembesített azzal, hogy a terméknek alternatívája az is, hogy köszönöm szépen, nem kell. Úgyhogy a terméket ebből a szempontból egy második körbe helyeztem. Aztán van rendkívül jó üzleti lehetőség is, amivel tele van a padlás. Rendkívül jó üzleti lehetőségből nagyon sok van a piacon. Tehát megint azt gondoltam, hogy egy olyan versenyhelyzetben nem érdemes ezt az üzleti lehetőséget tolni, ahol ettől hangos mindenki. Oké, nagyon jó tudás, nagyon sok érték van ebben a cégben, ám de rendkívül sok tudásbázis van, olyan tanácsadó, olyan tréner, előadó, aki segít nekünk abban, hogy akár magánéletünkben, akár az üzleti életünkben egyről a kettőről jussunk. Tehát megint egy olyan versenyhelyzet, amiben nem láttam értelmét belefolyni. Viszont kívülállóként ugye rá tudtam nézni erre a vállalkozásra, és azt mondtam, hogy mink van még? Mi az, ami olyasmit tudunk adni, ami a közönségnek kell, a közönségnek jó, mégis valahogy közel kerül hozzánk, jobban meg tud ismerni bennünket, meg tudjuk adni neki ezt az időt, amíg a bizalom kiépülhet, amíg hitelessé tudunk válni az ő szemébe. Mert ugye most azt mondom, hogy ilyen szuper a termékem, ha fogyasztod, használod, rendkívül jó eredményeid lesznek. Hát erre nem tudom, most itt megkérném a jelenlévőket, hogy tegyék fel a kezüket, hány embert győztem meg, nem valószínű, hogy sokan topzódnának itt, hogy nekem kell a termék. És ezért éppen azt találtuk ki, hogy ilyen nagyszerű értékteremtő rendezvényeknek adunk helyszínt, amivel mi rendelkezünk, mint például az Ipari Fórum. Ezek a rendezvények, ezek a programok, ezek az előadók az emberek fejében már nagyon magas polcon helyezkednek el, ők már bizonyítottak, ők már nagyon sokat leraktak az asztalra. És hogyha kölcsönösen felvállaljuk egymást, hogyha együttműködünk, akkor várható, hogy ezeknek az embereknek, a vendégeknek, a piacnak a szemében, a fejében mi is erre a polcra tudunk emelkedni, hogyha ezt a hátteret ezt biztosítjuk, és jó minőségben biztosítjuk. És lám meg is történt. Azóta olyan nagyszerű előadók voltak nálunk, mint Kürti Sándor, Sas István, KKV szektorból, ugye Lacfi Ági, Wolf Gábor, az előbb említett Ipari Fórum, Juhász Attilával, szerencsére a vendégünk Gyurk András, Surányi Ferenc, Dubravszky György, hadd ne soroljam, azt gondolom, hogy elég komoly nevek, nagyon sokat bizonyítottak már mindannyiunk számára. És ami a nagyon szép, hogy működni kezdett az elképzelés. Azok az emberek, akik ezekre a rendezvényekre eljönnek, ők tudják, mire érkeznek. Nem hátulról melbetámadjuk őket, és majd itt derül ki a nagy csoda, hanem azt kapják, amit ígértek nekik. És mivel ezek az emberek, akiket felsoroltam, már bizonyítottak, ezért föl sem merül a kétség, hogy nem azt az értéket fogom kapni, amire én jönni akartam, amire én jelentkeztem. És utána, amikor ebben a millióben van, ebben az egyébként nagyon szép millióben van, akkor látja, hogy ez egy jó rezgésű hely, ahol én egy jó programon vehettem részt, jól éreztem magam, és hogyha még meg is tudjuk kínálni a termékünkkel, ő rajta áll a döntés, hogy elfogadja vagy nem fogadja el, de hogyha elfogadja, és ennyivel távozik nekünk, az is elég. Tehát nagyon fontos az, hogy a termékem hihetetlenül jó, az egyelőre csak az én fejemben van. A piac fejében még nincs benne. Lehet, hogy 3-4 rendezvényre jön el, 4. rendezvényen mondja azt, hogy tulajdonképpen mi is ez, ahol vagyunk, tulajdonképpen mi is ez a termék. De amikor ezt a terméket megkóstolja, kipróbálja, akkor még mindig mondhatja azt, hogy köszöni szépen. De jó érzésekkel távozott, jó programon vett részt, egy jó helyen értéket kapott. És ez a nagyon fontos, hogyha küldetése van a cégednek,
hogyha egy kicsit többet szeretnél adni, nem csak a pénz motivál, nagyon fontos tényező a pénz, akkor ez a dolog működni kezd, és a pénz is jönni fog. Nagyon sok olyan vendég van, aki utána elkezd kérdezni, és ha ezen a csacsacsa elven, hogy ő kérdez, és én csak annyit válaszolok, amennyit ő kérdezett, akkor beindul ez a tánc közöttünk, és előbb-utóbb azt mondja, hogy oké, köszönöm szépen, akkor én ebből kérek. És fogyasztójává válik a terméknek. Úgyhogy én azt szeretném nektek javasolni, nem olyan könnyű, nem mindenkinek van egy ilyen csodás környezete, nem mindenkinek van egy ilyen komplexum a hátterében. De ha javasolhatom, akkor próbáljatok meg egy picit kívülállóként ránézni a vállalkozásotokra, a cégetekre, és nézzétek meg, mi az, amit adhattok, és ami nem a terméketek vagy a szolgáltatásotok, de közel hoz benneteket, megadja a lehetőséget arra, hogy megismerjenek benneteket, hogy kiépüljön a bizalom, és megmutathassátok a terméket, és higgyétek el, leginkább ők fogják megkérdezni, hogy mi is az, amivel te foglalkozol, mi is az a termék vagy szolgáltatás, amit te kínálsz. És akkor már nem vadidegenként rohanod le a te terméked nagyszerűségével, hanem már van egy múltatok, egy közös múltatok, ami nem feltétlenül hosszú idő, néhány hét, néhány hónap is lehet. Persze nagyon fontos, hogy ezt bele kell tudni fektetni. Tehát, hogyha neked most azonnal kell a pénz, akkor ez a megoldás nem biztos, hogy működik. Ha még lehet egy példát gyorsan elmondanom, egy nagyon nagy márkanév most az új partnerünk, és felajánlottam neki, hogy egyébként szabadidőben és szabad téren használható eszköze van, amit kínál, terméke van, amit kínál, és ő most csak túraprogramokat tervez. Mondom, túraprogramokra azok mennek el, akik már rendelkeznek a te termékeddel, vagy annak valamely konkurensével. Mondom, ha új piacot akarsz nyitni, ha új embereknek szeretnél eladni, akkor először is csinálj valamit, ami szokatlan. Például hozd be ide a kinti termékedet. Tehát ami alapvetően nem egy irodai használatra való, az hozd be ide. Ennek már van egy furcsa üzenete, hogy mit keres itt ez a termék. Ezen kívül mutasd meg neki azt, hogy miért vegyen, hogyan válasszon, miért válasszon magának, hogyan használja. És mutass be egy csomó olyan dolgot, ami alapvetően érdekli az embereket, mielőtt vásárolnának. És természetesen a te termékeden mutatjuk be, a te márkaneved mellett mutatjuk be ezeket a termékeket, de mégsem arról szól, hogy vedd ezt meg, mert ez a szuper, hanem olyan tanácsokat, olyan értékeket adsz neki, amit ő bármilyen másik terméknek a vásárlásakor használni tud, de a te terméked megvásárlása előtt is ezek a kérdések merülnek fel benne. Köszönöm szépen a figyelmet!